Sziasztok, mérlegek! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban azt fogjuk megnézni, hogy októberben milyen energiákat várhatsz a szerelem és a kapcsolatok területén. Mint mindig, ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. De lássunk is hozzá, ha októberben ünnepel a születésnapod, nagyon boldog születésnapot! Tehát az orákulum kártyából neked az 52-es jött ki, a javítás, ami igazán a megbocsátás, a kibékülés és a gyógyulásnak alapja, különösképpen, ha vitán vagy veszekedésen mentél át valakivel. Tehát itt lehet, hogy valaki megbántott, lehet, hogy egy kapcsolat úgymond zátonyra futott, ez lehet egy barát, egy ismerős, szerelem igazán. És igazán ez a lap arra próbál téged ösztökélni, hogy itt az ideje, hogy nem feltétlenül, hogy kibékülj, mert nem kell, ha nem akarsz kibékülni, akkor nem kell kibékülni. De itt az ideje, hogy megbocsáts. És a megbocsátás az nem arról szól, hogy elfogadod azt, amit ez az illető csinált veled, hanem arról szól, hogy elengeded, és nem hagyod azt, hogy ezek a régi fájdalmak, a régi gyötrelmek úgymond téged gyötörjenek, tehát önmagadat szabadítod fel, tehát próbálj arra fókuszálni, hogy mi az, amit a szeretet vezérelne az életedbe. Persze a döntés mindig a tiéd, hogy mit csinálsz. Ez a kártya tanácsa. A kirakásod középpontjában a halál kártyája áll, ami jelzi itt azt, hogy egy nagy-nagy változásról van szó. Az életednek egy fejezete lezárult, és egy új fejezet indul el. Tehát ez egy nagy-nagy változás, néhányatoknál véget ér a magány, van akinél véget ér egy kapcsolat, lehet egy kapcsolat átalakul, házasság, eljegyzés, összeköltözés. Tehát nagyon sokféle manifestálási módja van ennek a nagy-nagy változásnak. Ami fontos, hogy egy fejezet természetes módon lezárul, és egy új kezdődik. Ezt sokféleképpen megközelítheted, ez van, aki izgatott, valaki fél tőle, amit nem szabad csinálni, hogy harcolsz ellene. Mert itt igazán valami természetes módon ért véget, és nagyon fontos az, hogy elfogad, mert minél hamarabb elfogadod ezt a változást, annál könnyebben jutsz át a másik oldalra. Az első lapja a kirakásodnak az a főpapnő. A főpapnő, ami a végtelen sok lehetőségeket hozza, tehát lehet, hogy egy nagyon gyönyörű személy vagy, aki nagyon vonzó, és igazán nagyon sok lehetőséged van arra, hogy ismerkedj. A szerepek mindig felcserélhetők, lehet, hogy egy olyan személlyel van dolgod, aki nagyon népszerű, de alapjába véve itt fontos az, hogy figyelj a megérzéseidre, a belső hangodra, amikor a főpapnő megjelenik. Jelenthet titkokat is, tehát itt lehet, hogy van valami titok, ami úgymond, amiből ki kell gyógyulni, vagy egy titok, ami fény derült, és meg kell bocsátani. A következő kártya az az érmék ásza. Mint minden ász, ez valami új kezdetet, új lehetőséget hoz az életünkbe. Ez egy új lehetőség, amit ha odafigyelsz rá, ez az arany lehetőség, akkor hosszú távon boldogságot hozhat az életedbe. Ez lehet egy új kapcsolat, egy meglévő kapcsolaton egy új fejezet, ami egy új esély, úgymond. Tehát itt igazán a gondoskodás az nagyon fontos témája ennek a lehetőségnek, mert ha nem figyelsz oda rá, akkor csak lehetőség marad. Aztán az ördög is megjelenik a kirakásodban, ami igazán arról próbál felhívni a figyelmedet, hogy valami kiesett az egyensúlyból. Tehát van valami, amivel túlságosan foglalkoztat, ami megrögzöttségünké vált. Tehát itt lehet valaki a pénz, valaki megrögzött hazug, vagy ugye lehet, hogy egy olyan helyzetben vagy, amiből nem látod a kiutat az életedbe. Néhány további példa lehet, hogy ugye ha független vagy, akkor egy éjszakás kalandokon mész át, ami
testileg kielégítő, de lelkileg nem. Lehet, hogy egy mérgező kapcsolatban vagy, ahol ugye mindig van valami vonzó oldala az ördögnek. Aztán lehet itt függőség, érzelmi függőség, alkohol, cigaretta, kábítószer, szex, bármi, igazán, tehát étel, az ember bármitől lehet függő manapság. És igazán az ördög az arra próbálja felhívni a figyelmedet, hogy a döntés az a te kezedben van, hogy mennyi ideig maradsz ebben a helyzetben. És itt van valami lehetőség, hogy ezen túllép. Mert ugye az ördög jelentheti ismétlődő negatív ciklusokat is az életünkbe, és igazán ez nagyon örülök, hogy a halállal együtt jelent meg az ördög, mert itt jelzi azt, hogy ennek a negatív ciklusnak, ennek a negatív, mérgező dolognak, a függőségnek sikerül véget vetni a halálkártyájával. Aztán a következő kártya, aminek üzenete van számodra, az a kelyhek 9-es. Tehát a kelyhek 9-es az alapjába véve az élvezeteket, az örömöket, a boldogságot jelenti, ami alapjába véve pozitív, mert a hála vezérli, és nagyon fontos, hogy hálásak legyünk mindazért, amink megvan, mert annál több jó dolgot vonzunk be. Kívánságaink teljesülését is jelezheti, tehát ilyen szempontból is pozitív. De nagyon fontos a körben levő lapok, mert ugye az ördög az valaminek a túlzásba vívéséről szól, tehát az örömöket is túlzásba lehet vinni, az ünneplést is túlzásba lehet vinni, az alkoholt, az ételt, a szexuális örömöket is. Tehát ilyen szempontból a kettő így is kötődhet egymáshoz. Aztán a botok 9-es pedig a megfáradt, megsebzett katonát hozza be ebbe a kirakásba, ami arról szól, hogy itt valamibe bele vagy fáradva, nagyon sokat harcoltál ellene, nagyon sokat harcoltál ez az ördög ellen, igazán bármi ilyen cél, amit szeretnél elérni, és amikor az botok 9-es kijön, akkor kész vagy arra, hogy feladd ezt, mert igazán nem látod azt, hogy eléred ezt a célt, amiért harcolsz. A kártyának nagyon tiszta üzenete van, mert arról szól, hogy nem szabad feladni, mert nagyon közel vagy ahhoz, hogy elérd a célt, a boldogságot, sikerüljön megszabadulni az ördögtől, sikerüljön megszabadulni mindenféle függőségi viszonytól, tehát igenis folytatni kell ezt a küzdelmet. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről se. Nagyon érdekel, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag, valamint írd be pozitív megerősítéseket. Például azt, hogy elfogadom a változást, ami az érdekembe történik. Sikerül megszabadulnom a negatív dolgoktól az életembe. Valamint teljesül a kívánságom. A következő lapja a kirakásodnak az az érmék lovagja. Az érmék lovagja, ez egy udvari kártya, így lehet a te energiád, egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Erről a lovagról azt kell tudnunk, hogy nagyon alapos, nagyon odafigyel a részletekre, tervez, tehát nagyon sok energiát fektet a tervezésbe, minden lépését megtervezi. Emiatt ugye nagyon lassú energiát hoz az életünkbe, tehát itt van valami, ami lehet, hogy nem halad úgy előre, ahogyan azt szeretnéd. Lehet egy kapcsolat, lehet a függőség elleni küzdelem, lehet a társkeresés. Ami fontos itt az, hogy ugye alapjába véve az érmék lovagja az egy nagyon stabil energiát hoz be. Tehát amikor megindul, akkor hosszú távon egy nagyon megbízható, hűséges társat, kapcsolatot hozhat. Aztán jelenthet valamilyen ajánlatot is, tehát jelenthet
az, hogy valaki elhív téged valahová, jelenthet valamilyen pénzügyi ajánlatot is, vagy ingatlannal kapcsolatos dolgokat is. A következő lap, aminek üzenete van a számodra, az a kardok királynője. A kardok királynője az egy udvari kártya, így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Hogy felismerd ezt a személyt, a következőket lehet róla tudni. Nagyon okos, nagyon ravasz, logikus, és kimondja a véleményét, még ha azzal megbánt bárkit is. Tehát lehet, hogy valaki ilyesmi ad neked tanácsot, tehát nagyon szókimondó, nagyon sok nehézségen, nagyon sok gondon, csalódáson, válláson esett át. Tehát ilyen szempontból nagyon hasonlít az energiája a Botok 9-esre, tehát valaki, aki sok mindenen esett át, és ezek a nehézségek mindig megerősítették őt. Valamint ő védi magát ezektől a régi dolgoktól is, hogy nehogy újra megtörténjenek vele, tehát lejelenteti azt is, hogy néhányatok próbálja magát védeni. De alapjában véve a kardok királynőjét nem lehet félrevezetni, nem lehet átcseszni, mert ő átlát mindenen, tehát ő ilyen szempontból a világosságnak a királynője. Tehát lehet, hogy valamire itt fény derül, lehet egy titokra fény derül, ami segít abban, hogy végre tisztán láss. A következő lap az a kardok királya, amit igazán egy nagyon érdekes kombináció. Tehát nagyon hasonlít a kardok királynőjéhez, mert okos, logikus, számára az igazság a legfontosabb ilyen szempontból, ő is kimondja azt, amit gondol. Tehát itt lehet egy kapcsolat két személy között, akik hasonlóak, nagyon szókimondóak, és ilyen szempontból elég jól kiegészítik egymást. Viszont ha veszekednek, akkor elég keményen meg tudják bántani egymást. Tehát szavakkal, mert ugye mindent egymáshoz csapnak, tehát ha ilyen veszekedés történt, akkor ez a javításkártya arra próbál ösztökélni, hogy próbál megbocsátani. Aztán, ha válláson mész keresztül, ha halálkártya egy kapcsolat végét jelzi, akkor ez a két kardok udvari lap, a király és a királynő jelenthet ügyvédeket, jelenthet akár a bírót vagy bírónőt, akik döntést hoznak. A pakli alján a kardok 7-es jelenik meg. A kardok 7-es, ami nagyon érdekes üzeneteket fog behozni. Mert ugye hát jelenti a csalást, félrelépést, félrevezetést. Tehát ilyen szempontból oda kell figyelni erre, hogy valaki ne próbáljon átcseszni. Tehát, mint mondtam, a kardok királynőjét nagyon nehéz, mert azért ő átlát a szitán. De oda kell figyelni arra is, hogy valamilyen új stratégiát, újfajta megközelítésmódot kell alkalmaznod, vagy a vállásban, vagy pedig a kapcsolatokba, vagy abba, hogy hogyan keresel kapcsolatot. Mert ő azért lopja el azokat a kardokat, mert diplomatikus módon le akar ülni, és meg akarja beszélni a dolgokat, mert nem akar tovább harcolni. Tehát ilyen szempontból elég volt. Ennek itt véget kell érnie. Aztán ez a diplomácia nagyon fontos lehet, mert ugye a kardok királya és a kardok királynője nem a legdiplomatikusabb. Tehát hogyha ők veszekednek, mint mondottam, ők aztán odavágják egymáshoz a dolgokat, bármi, akár még a lábast is. Tehát nagyon keményen tudnak harcolni. Tehát ilyen szempontból oda kell figyelni, hogy talán egy kicsit vissza kell venni, és nem kell annyira kimondani a dolgokat, hanem egy kicsit diplomatikusabbnak kell lenni. Aztán ebből a pakliból, a cigánypakliból pedig a ház jött ki, ami alapjában véve a stabilitás, az otthonnak a szimbóluma, a biztonság, a családi fészek, a tradíciókat is jelentheti, tehát lehet, hogy egy tradicionális kapcsolatról van szó, vagy egy ilyen kapcsolat jön be az életedbe, az otthonról hozott értékrendet is, és igazán jelképezi, vagy a szellemi, anyagi örökséget. Tehát itt lehet, hogy valamilyen házról is van szó, tehát valami lakásház, ami
a központba lehet, mert ugye mind a ház, mind az érmék lovagja jelenthet ingatlant is. Ahol ez általában azt a házat jelzi, ahol felnőttünk, te valahogy, lehet, hogy vele keveredett valahogy ebbe a kapcsolatba. Hát igen, hát ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.